Füsti Molnár Éva vagyok, színész a Pécsi Nemzeti Színházban, és azért szeretnék én is szólni ehhez a témához, és adni a nevemet, mert elutasítom az erőszakot és a testi bántalmazást. Tapasztalataim szerint és külföldiek, nyugatiak elbeszéléséből tudom, hogy nálunk egészen más, egy kicsit talán mondhatni elmaradottabb a szemlélet a nők és férfiak viszonyában. Mindenképpen alárendeltnek tekintik a nőt többnyire. Egy német ismerősöm azon lepődött meg, hogy amikor a felesége kérdezett valamit egy üzletbe, akkor ő neki válaszoltak, mert ha ott van a férfi, akkor a nő az nem számít. Sok esetben én is tapasztaltam, hogy nekem nem köszönnek, csak akkor, hogyha ott van mellettem egy férj, vagy egy partner, valóban, tehát olyan semminek tekintik. Nagyon örülök neki, hogy 14-én lesz ez a nagy megmozdulás, ez a tánc, ami kiterjed, azt hiszem, hogy nagyon sok országra. Olyan egyszeri és erős megmozdulás, hogy ebben biztos vagyok, hogy ennek foganatja lesz, és nagyon bízom benne, hogy változást idéz elő. És 14-én a Sliven rendezvényteremben fél 6-kor mindenki jöjjön el!